Szeretném megkérdezni, Pali bácsi, mi ez a két kis épület maga mögött? A múzeum udvarán kialakult ma már több épületből álló skanzen, és ez a 80-as évek legelején kezdett fölépülni. Az első két épülete, ez a mögöttem látható úgynevezett szántalpas kas. Ebbe tartották régen a gabonát, az életet, úgy is mondták, hogy életes kas, vagy a kukoricát, és azért vannak szántalplai, mert ezek olyan régi épületek, ha annak lehet mondani ezeket a vályokból veszőfonatra tapasztott épületeket, hogy még a török korba, amikor a török portyázók néha rátörtek a városra, akkor eléfogták a lovat vagy az ökröket, és itt a zsombékos, ingoványos részön behúzták a nádas közepébe, és ott a török nem találta meg, és a legfontosabb az élet, a búza, amiből őrölték a lisztöt és kenyeret sütöttek, az mög tudott maradni. Tehát ez a két szántalpas kas, ez mögmaradt, hál' Istennek átvézölte az évszázadokat, és bekerült ide a múzeum udvarára. Pali bácsi, meg szeretném kérdezni, hogy mi volt itt korábban, ahol most állunk? A múzeum épülete, amit itt láttatok, ez a szép vöröstéglás épület, ez a 1970-es évek közepén kezdték az építkezést. Hosszú ideig építették, mert különböző problémák voltak először, az alapozás nem bírt el ezt a nagy, magas épületet. Az a lényeg, hogy itt korábban egy nagyon szép polgárház állt, nagy szárazkapuajjal, és 4 utcai szobával, és hátul is még ilyen további szobákkal. A múzeum, amikor 1950-ben megalakult, akkor ebbe az úgynevezett Beretvás házba költözött be, tehát egy nagy polgárházba, az volt a múzeum. Az első kiállítását Péter László csinálta 1952-ben a hagymatermelésről. Én kisgyerek koromban még láttam ezt a kiállítást, ez nagyon sokáig, a 70-es évek, 60-as évek végig, 70-es évek legelejéig állt. Kinek a háza ez? Tóth Ferenc múzeumigazgató úr, nagyon sokunknak Makón Feri bácsi, nagyon régi terve volt, hogy valahogy Erdei Ferenc emlékét és rajta keresztül a makói hagymások, hagymatermelők emlékét is őrizzük meg, és őneki az volt az elképzelése, hogy majd itt a múzeumkertbe fölépíti az Erdei Ferenc szülőházának a mását. Amikor a múzeumkert bővült, mert ezt az öreg házat, amit régen állt a Kazinczy utca elején, azt lebontották, és a múzeum megkapta ezt a területet, hogy itt épül föl a mögöttem látható hagymásház, ez pont ugyanaz, mint amiben Erdei Ferenc született. Én 1980-ban kerültem a múzeumba, akkor vett föl Feri bácsi, nekünk is Feri bácsi volt, mert nekünk az ismerettségünk nem akkor kezdődött, engem a gimnáziumba tanított, ugyanúgy, mint több száz makói fiatalt, aki abban az időben a gimibe járt. És akkor egy évig tanított bennünket, 63-64-ben, aztán 64-ben Feri bácsit kinevezték a múzeum igazgatójává, és ő volt aztán 1988-ig a múzeum igazgató. Ő is emlékezett rám, mint diák, én is emlékeztem, mint tanár úr, és amikor ide kerültem, nagyon örültem neki. És amikor ezek az építkezések zajlottak, ugye a Kovács műhelyet, a szántalpaskasokat, a putrit, minden, szóval sokat dolgoztunk itt a múzeumkertbe. Hát ez persze tavasztól őszig volt. És egyszer mondta Feri bácsi, hogy kiosztotta a munkát, hogy kinek mit kell csinálni, mert ő neki be kell menni Szegedre valamit elintézni. El is ment, Feri bácsinak egy kis fehér trabantja volt, elpöfögött vele, és mi itt csináltuk, amit kiadott számunkra. Hát nem égött nagyon a kezünk alatt a munka, olyan szép, lassú ütemben, de szépen csináltuk a feladatokat. És egyszer csak berregés, hallottunk, fölnézünk, Éva néni, ez volt a múzeum takarító nénie, fölnézett, és hát jött egy alacsonyan szálló repülőgép, ilyen kétszárnyas, ilyen régi típusú repülőgép, és Éva néni fölnéz, Szent Isten, az igazgató onnan néz le ránk.
Kinek állít emléket ez a kiállítás? Makó kultúrtörténetében az Espersit-ház egy nagyon jelentős objektum. A két világháború között, tehát 18-20-tól 44-ig a szellemi életnek egy olyan központja volt, ahol többször megfordult Juhász Gyula, József Attila, Móra Ferenc és minden olyan nevesebb személyiség, illetve a város azon polgárai, akik a kultúra iránt elkötelezettek voltak. Az Espersit-ház őrzi Espersit Jánosnak a nevét. 1979. január 20-án avatták fel, mint múzeum, és hosszú ideig az volt a város ikonikus épülete és múzeuma, mert az alatt épült itt ezen a telken az új múzeum. És hogyan emlékezünk Feri bácsira? Az első emléktáblát itt a múzeum főbejárata mellett 2019-ben halála után avattuk fel, és néhány évvel ezelőtt a szülőházon is egy emléktáblát helyezett el a város, ami őrzi Tóth Ferenc igazgató úr emlékét.